Hello! Üdvözöl mindenkit legújabb adásával, az Anime & Japan Critics. Majd adásunkban ismételt egy eléggé érdekes, illetve nagyon is barátságos történettel szeretnék foglalkozni, ami nem más lenne, mint a Do It Yourself. A Do It Yourself műfaj tekintve a vígjáték kategóriához tartozik. Maga a történetünk legrösször Beru Koyubita tollából jelent meg, aki 2022 óta két kötetnyi mangát publikált. Ám ezt követően 2022. októbere és decemberre között 12 rész formájában az anime is megjelent. Yoneda Kazuhiro rendező, illetve Fudayasu Kazuyuki forgatókönyvíró által. Történetünk a jelenkorunkban játszódik, avagy a napról napra fejlődő világunkban, melyben a technológia egyre magasabb szintre jutásával a régi elavult tudományok lassan a feledésbe merülnek, avagy kevésbé maradnak elismertek. Történetünk középpontjában egy csapat középiskolás diáklány áll, akik két egymás melletti testvériskolába járnak, és igyekeznek megvalósítani álmaikat. Ezen lányok közé tartozik Miku, akinek álma, hogy egy nap tervező lesz, és ezért az ország egyik legpatinásabb iskolájába került. Ugyanakkor gyerekkori barátjának, Serufunak a lazább személyisége miatt erre nem volt módja, azonban az egyszerűségben is hamar megtalálja az örömöt, mikor is felfedezi a barkács, avagy a Do It Yourself klubot, melynek utolsó tagja a végzős Rej, félelmetes hírnévnek örvend. Ugyanakkor viszont már régóta várja az újabb társak jelentkezését. Végül a kezdetben furcsa páros hamar újabb tagokat vonz, akik egytől egyig elrugaszkodva a tudományos tértől, maguk is felfedezik az egyszerűségben az örömöt, avagy a kreativitást, melyet pár szög, csavar, deszka, vagy akár faág is tud nyújtani, s meg annyi szemétnek hitt tárgy, melyek új formában akár kincsek is lehetnek. Összességében egy közepes képi, de jó hangvilágú történetet kaptunk, amely számtalan érdekes, avagy igazán szórakoztató elemet is tartalmazott. Tetszetősek voltak a különféle karakterek, avagy a zseni Juliet, a különc Koki, a bátortalan Takumi, avagy a klub felügyelője Haruko Sensei, akik mind egytől egyig értékes részei voltak a sztorinak. Szintén tetszetős volt a különféle kreatív ötletek, avagy a barkácsoláshoz hasznos eszközök bemutatása is, melyek számos inspirációt adhatnak egyeseknek, ezen különös, de egyszerűnek hitt tudomány megismeréséhez. Így ha ezek alapján kéne értékelnem, akkor a Do It Yourself egy 10/8-as alkotást tenne az én megítélésem szerint. Amíg viszont belekezdtek, előre is jó szórakozást kívánok, és természetesen kövessetek engem a továbbiakban is. Sziasztok!